talán. No. Meggyújtjuk neked a gyertyát, nyugodtan fogod már egy helyre vigyázni. Várjál, babám. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Na, puszi! Mit? Nedd meg, előbb adj egy puszit anyának. Ne szedd szét, még szívem. Hát hadd nézze meg Ide mindenki. csücsülj le a tortámra, nézd. Ide csücsülj föl. Na, gyere. De nézd meg, mi van rajta, oda nézd. Itt a kis malac a sárga, pancsizik. Dagonyázik. Ott a hápi. Traktortom. De hogy szokott menni? Hát hogy szokott menni a traktortom? Vegyük el az üveget. Van szeme is. Igen, meg Hogy, ott de meg hogy a szokott? tóba fürdenek a kiskacsák. Le lehet szedni a fejét. De nem szedje. Megeszünk. a fejét. És még hápikacsák Igen, is le lehet vannak. szedni. Igen, a tóba fürdenek, kérem szépen. Fürdenek Meg a fejest tóba. ugrott egy malac éppen, ahogy látom. Dagonyázik. Megeszünk a fejét. Nem tudom, mennyire ehető. Marcipán elvileg. De ilyen. Na, főszeljük? Adunk belőle mindenkinek? Kerekét elő, Megeszed a kerekét? meg hátul. Itt a malac farka, oda néz, kunkori. Kapjál be egy malackát. De jó lenne csinálni. Ó, micsoda malacka. Kapj be gyorsan egyiket. Na? Kis malac vagy. Ugorj egy fejezd bele. Hát menj le, menj le. Na? Te vele. Te vagy le.